kitartó munkájával, elhivatottságával és alázatával elnyerte ezt a díjat. Horváth Dominik! Szia Dominik! Szia! Egy éve jártam itt Kőszegen, amikor befújt hozzátok ad-hoc jelleggel a szél, és azóta ismerjük egymást. Nagy változások, nagy fejlődés zajlott itt körülötted pizzafronton. Mesélj nekünk arról, hogy mi az, ami behozta az életedbe a pizzát, és ez körülbelül mikor volt? 2021-22-ben talált meg így a pizzázás. Apukámmal a Facebookon a Nápoly Pizza kedvelő klubjába léptünk be, akkor otthon kezdtünk el sütögetni. Aha, ketten igen. Édesapáddal? Igen. Készített egy kemencét házilag, és abba kezdtünk el fatüzelésű kemencébe sütni. Samot meg a boss szerkezetben van megcsinálva, megismertünk egy embert. Keszhelyre mentem el, ott volt akkor egy ilyen pizzériát indítani, igen, és akkor igazából ott kezdődött az echte igazi nápolyi pizza első kóstolása. Én már tudom, hogy ki ez az úriember, Igen, vissza is fogunk erre térni. Hol és hogyan tanultad meg az igazi pizzajóló szakmán? Az igazság az, hogy én szakácsként végeztem iskolát, én étteremben is dolgoztam, olyan helyen dolgoztam, ahol pizzéria is volt és étterem is. Ott ilyen a hagyományos, annak mondhatom hagyományos magyar pizzát készítették, ez a sodrófanyújtásos dolog. Ott ismertem meg igazából így a pizzázást, és akkor onnan indult ez ki. Hobbi szinten így tanulgattam, miután így belemerültünk ebbe, ez a megtanulás, ektemetolás, az meg Pesten a Forni di Napoliba készült, így azután is szinte otthon hobbiként, baráti társaság, és akkor igazából egy idő után már szájról szájra terjedt, hogy pizzázunk, és akkor mindig jöttek az ismerősök, hogy nekünk is, és akkor igazából a hobbiból már igazából egy munka is lett. Hivatás, így van. Aha, ott egy oktatáson vettem részt, igen, egy egyhetes oktatáson, azzal az úriemberrel, akiről később is beszélni fogunk. Aha. Ő vitt be a Nápoly világába igazából. Volt egy pont, ha jól tudom az életedben, amikor úgy gondoltad, hogy megméretteted a tudásodat. Igen. Mi volt ez pontosan, vagy volt esetleg több ilyen esemény, és milyen eredménnyel zárult? Igazából az első verseny, amit megrendeztek Magyarországon a Kincsen Parkba, azon a versenyen indultam el legelsőként. Legszebb pizza harmadik helyzetet sikerült elhoznom, talán szeptemberben vagy következő évre ráindult a második verzió. Ott ugye volt úgy, hogy pénteken volt egy fatüzelési magyar bajnokság, abba indultam, ott második helyzet lettem. 2020-ban a magyar ifjú tehetséggel díjat kaptam meg külön. Na, gratulálok, ez egy igazán komoly eredmény. Köszönöm. Mindenkinek van egy saját pizzás útja. Említetted, hogy volt valaki az életedben, akivel találkoztál és alapjaiba befolyásolta
a pizzás utadat. Hát utólag megtudva ez egy közös pont, mert nem másról van szó, mint Maestro Damu Laciról, és engem is ugyanúgy, mint téged a keszthelyi találkozás volt, ami inspirált és elindított, és nekem is életemben az volt az első olyan lehetőségem, hogy találkozzak valakivel, aki igazi nápolyi pizzát készít, ez a Laci volt. Igen. És másik oldalról pedig ott tettem az egyik legmeghatározóbb ízvilágú pizzát, amit Lacinak köszönhetünk. Igen. És ha jól tudom, ez itt nálad is megtalálható az étlapon. Én egyébként úgy hívom, hogy a Lekváros pizza, tehát engem is a Lekváros pizza indított el. Hát nálunk Dominik Napoliként van fenn az étlapon, mellette fent van Damu Lacinak a neve is. Aha. Nekünk picivel másabb a feltételezése, mint náluk fotósonka nincsen rajta. Nálunk egy szarvasgombás rikottás alap kerül a tésztára, fiordi latte sajta, pancetta baconnel, ezt megsütjük, és utána friss rukkolával, buffalo sajttal és narancssáklár pirított dióval tálaljuk. Na, szuper. Akkor ezt majd el is fogjuk készíteni. Én ezt nagyon szeretném majd megkóstolni, de akkor lássuk is, aztán nézzünk be a pult mögé. Rendben. Direkt tésztát használunk, 63-65%-os hidratáció. 63-65? Igen. Aha. 48-72 órás kelesztési idővel. Annál nagyon nem megyünk lejjebb 48-nál. Van akkor mondjuk egy 48 órás elkészülési fázis, amikor kezdve már lehet szervírozni, viszont akkor utána még mennyi ideig van általában benne a körforgásban a tészta, és mi az a pont, amikor azt mondod, hogy na akkor ezt már nem szolgáljuk fel? Van-e ilyen? Nagyon ritka, inkább akkor szokott jelenni, amikor vasárnap végzünk, és ha este marad tészta, akkor azt nem szoktuk felhasználni, mert hétfő-kedden már nem vagyunk nyitva, tehát akkor az már következő hét szerdára esne rá, az már ott a 100 plusz fölött lenne, azzal már nem dolgozunk. Akkor nézzük meg, hol történik a dagasztás, és Dominik milyen dagasztógéppel dolgozik. Így megnoszult. Ez egyébként hány literes, ebben mennyi liszttel dolgozol általában? 48 a bruttó kapacitása, 20 kg lisztet szoktam dagasztani. Ebből mennyi buci jön ki? 120 darab. Hány sebességes, milyen paraméterek léteznek? Egy sebességes dagasztógép. Igen, egy sebességes. Jeges vízzel indítok. Hogy jeges víz. Jeges. Mi a jég és a víz arány egyébként? Hát nálam megmondom őszintén, ez így az indításkor mindig van egy két kancsom van, azt mindig félig bele szoktam tenni jéggel, és akkor úgy megyek föl. Tehát így nagyon nem szoktam így kimérni a jégnek a súlyát, semmit. Akkor az ugye érzésre megy. Igen, érzésre. És magát a vizet azt is hűtöd? Igen. Tehát a víz is be van hűtve? Igen. Az mennyi? 4 fok, 6 fok? Hát 4-6 fokon van, igen, ahogy a hűtő. És akkor plusz a jég. Plusz a jég, és akkor a liszt az nincs hűtve, ugye? Nincsen. Igazából úgy szoktam indulni, hogy a víznek a 70%-ával, és akkor úgy a többi az meg folyamatosan. Mi nálunk ugye van időzítő a gépen, és igazából így az a 27-28 perces dagasztás van így egy sebességen, ez a 20 kg lisztnél, ez ami így normálisan fel tudja dolgozni a vizet, tészta. Szoktad mérni a hőmérsékletet is? Nem. Igazából nálad a kontroll az a behűtés maga, igen, illetve az idő. Így van, az időzítő tényező. Itt oldalt tudod állítani, plusz-minusz. Akkor 27 percet mondtad, hogy 27-28 percet, igen. És akkor van egy start-stop gomb, és akkor így van, ennyi. Nincs túl kombinálva. Nincs. Tetszik benne, hogy egy pofon egyszerű gép. Igen, így van. Kevés hibafaktorral. Ha meg vagyunk a dagasztással, akkor utána valamilyen formában indul a kelesztés és az érés folyamatának a fázisa. Tudjuk pihentetni egy 10 percet a gépbe, utána kerülnek ki ide az asztalra. Nyújtáshoz mit használsz? Nem tudom én, rétesliszt, semolina? Spolverinát használjuk. Spolverinát, oké. Az igazából egy liszt mix, ahol különböző szemcsenagyságú liszt komponensekből van egy mix. Hogy mondják, ez crunchy lesz, ropogósabb lesz a külseje. Pihen a gépbe,
kivétel után pihen az asztalon. Így van, 2x10 percet. 2x10 percet. Mi van közötte? Úgy van közötte, hogy kivesszük, az első hajtogatásnál lehidegvizezzük Aha. a bucikat, utána van 10 perc pihi, következőnél egy áthajtogatás és olívolajozás. Utána megint van egy 10 perces pihi, és akkor utána kerülnek bucizásra. 280 g bucik. 280 g. Akkor nézzük meg, hogy a bucik, amik elkészülnek itt a pulton, utána hol tárolódnak és hol zajlik a kelesztés és az érés folyamata. Tehát bucizás után 2 órát van kint ládába így van, fedve. Így van. És utána kerülnek be hűtőzésre. Aha. Ilyen 5-6 fokos a hűtő. 5-6 fokos. Aha. Ó, nagyon jó. Ilyen plusz adagok vannak már tányérban. És akkor itt mennek egy 48 órát. Így van, 48. Akkor készítsük el közös barátunk, Maestro Dami Laci lekváros pizzáját. Rendben van. Ami itt Kőszegen, Dominiknál is elérhető. Ezt kóstoljátok meg, ez volt, amivel elindult a pizzás utam nekem is. És nekem is. Neki is. Lássuk. No, akkor elkészült az alap, de akkor itt van egy elég gazdag utófeltételezés, emlékeim szerint. Kerül rá friss rukkola, pirított dió, bufala DOP. Ó. Az utolsó a narancsam. Bevállalós típus vagyok, úgyhogy én is fogok egyet sütni Dominik gourmet menüjéről, méghozzá spinaci alla pancetta.